Na, most kell ezt kilazítanunk és visszatennünk. Aha. Billentsd oda. Igen. Lehet, hogy most könnyen be is megy. Nem tudom, meglátjuk. Ezt lehet befele is tudni. Aha. Ah, benne is van. Na, nyúlsz vissza lehet. A fával, a fa. Fával, nem a csővel? Hát a fával bejutom a helyére. Ja, tényleg. Nem van. Nem? Király. Aha. A csavar átmegy, akkor benn van. Nem megy át, nem megy. Nem van benne. Várjál. Azt is bezsíroztam. Innen megy át, vagy nem, Nem, szemből tegyem? szemből jön át, hogy a Aha. menet szélből ne kapja a repket. Aha. Züm, züm. Látod, ha bemegy, akkor Jó. lyukon van. A lyukamba. Jó. Most tudja, hogy ellen kell majd tartani. Ha be van zsírozva, Aha. szerintem fog mindjárt forogni. Ezt visszatettük. 15. 15-ös. Hol van? Itt játszottam, mert ott van a földön. Igen? Aha, hát. Hát már gyorsabban, hogy itt. Na. Fogod? Fogom. Nyomaték mennyi volt? Majd ezt a végén először a nagyot húzzuk le 90-re, azt majd ezt. Ezt lesz nehéz majd megint megbasznia. Az most letört itt is? Mi? A gömbfej, a kormánygömbfej, hogy most nem Nem, jön. most nem, még ahhoz nem jutunk. Inkább törne le, mert ha most megforog, akkor meg lehet flexelni. De azt, hogy húzzuk meg, most nincsen olyan csuklóa. Jó van. A belső